everybody! Sziasztok! Kaptunk egy jó kis felajánlást, egy mondhatni full extrás kis családi egyterűvé, ami hogyha megjelenik az autópályán mögötte, tuti levillog a francba, jobb mint egy Skoda Octavia vagy bármi egyéb. Szóval jobban felszerelt, mint egy Nissan GT-R. Mibe is majd a vágóképekbe látni fogjátok, már azt már úgy aztán megcsináltad. Szóval a vágógépekben látni fogjátok, hogy ebbe minden is van. Állítható futóműtől kezdve romantikus naptetőn át, ha éjszaka netenten valaki randizni akarna. Megoldható. Nagy csomagtérrel, ahova az anyós is behajtogatott mind a kettőt, keresztbe, hosszába, átlóba. Illetve ugye kulcs nélküli indítással, és ahogy mi kitaláltuk, biometrikus kulcsindítással, mert csak úgy tudod a csomagtartót kinyitni. Illetve fontos az, hogy 2.2 Durotech motor, 200 ló. Próbáltuk a tulajt megfűzni, hogy egy gyenge csipet tegyen rá, volt is rajta, de csak a fejét csóválja, hogy nem szeretné. Ugye felszereltségbe titánium felszereltség, ami ugye hátsó ledes lámpa, ami hát csak úgy tudod kicserélni egyedül, hogy darabonként, máshogy nem. Tehát hátsó ledes, első Xenon, beépített ablaktörlőbe, oda is, lámpamosóval, minden egyébben, esőszenzor, szó szerint minden is van benne, ami szemszájnak ingere. Ami még fontos, ugye ez egy ST Line, ami ugye annyit takar, kicsit sportosabb. De amikor megláttam, nem sűrűn láttam ilyet, de hirtelen azt mondom, hogy formára meg... Én az egyterűeket nem szeretem, sose szerettem az egyterűeket. Én kombipárti vagyok, azt előbb is láthattátok, az előbbi videókat, én imádom a kombikat, azzal kell rajoskodni, ennek meg királynak lenni. Tehát ettől kell félni, nem az Octaviától. Az Octavia csak akkor, hogyha az útszélén áll. Ugye fontos az, hogy kulcs nélküli indításnak hála, minden egyéb működik benne, gyújtást is tudsz kulcs nélkül, ami meg még egy Vályi Pisti hasonlattal élnék, amikor még 2011-ben megtanultak a gyártók minőséget gyártani. Tehát ezt még a régi Zsiguli is hamarabb csukódik be, mint a mostani autók. Tehát az, hogy csöndes, minőségi, a mai napig 260 000 kilométer környékén van az autóba, ha szabad mondani. 260 000 kilométer van a kocsiba, viszont tényleg a büdös nagy előnye az, hogy még mindig is mindegy, hogy az első vagy a hátsó ajtóval menősködsz, mind a kettő, vagy mind a négy szint úgy, hüvelyk ujja, mutatóujja, már én sem tudom melyikkel mutatok hova. Szóval ez minőség csomagtartó. Az jóval nagyobb, mint egy kombinak. Ugye fontos az, hogy rolós, csomagtartó hatalmas, mivel ugye maga a kocsiba, ugye ezt nem mondtuk, ez egy Ford S-Max, 70 literes túratankja van, szó szerint, tehát ez 1100 km-t lazán el lehet menni, sőt, hogyha esetleg hosszabb távon lehet menni, ahogy poénkodtam is az elején, simán egy kempingezni is el tudná vele menni, vagy esetleg horgászni, hogyha arról van szó. Ugye magas hasmagasságnak köszönhetően én amondó vagyok, hogy a Brabóval szemben sehol nem akad fönt, illetve tényleg az, hogy a keménységét tudod állítani sport, komfort normába, az egy külön. Nekem sajnos nincs ilyen, pedig lehetne benne, mert az a szar mindig leér, úgyhogy vegyetek olaszt. Ezek kivágod, hogy kisépulod. Meg a másik, hogy ebbe is még két kezessel, de viszont miután már lenyomjátok, utána már könnyen lecsukodik. A másik pedig, hát nyilván elmaradhatatlan. A kettő kipufogó. Most, hogy csináltunk egy break time-ot, mivel muszáj volt egy kicsi szimbásat játszom, ezt mindig ki akartam próbálni, nálam az 1.9-nél ez nem megy. Ugye, ahogy említettem, ledesek. Utána jártunk pontosabban tulajelmondása szerint, ezt csak egyesével tudjátok cserélni, ha bármiféle probléma adódna, de is csak gyári van belőle, hát az nem 2 forint, úgyhogy vigyázni kell rá. Esetlegesen nem tudom fóliát ráhúzni, de hát hogyha beázik, az ellen már semmi nem véd.
A kerékméret ugye az 235 per 45 per L16, a L18, az enyémben van L16. A kiváltó méret, a téli lesz majd L16, de viszont megkérdeztem, hát a 20-as felnével nekem jobban tetszett, csak hát nem fér alá. Az a büdös nagy helyzet. Ugye a belső, pontosabban azon belül is inkább szerintem a hátsó sor. Hátsó sor az annyira kényelmes, hogy szó szerint magasabban ül a utas, mint az utas, az utas, mint maga például a sofőr, vagy esetlegesen ugye az anyós ülés. Szabályosan ebben az autóban jobban érzed magad, mint a MÁV utasellátójába, hogyha arról van szó. Csak fogod, fölhajtod, hátsó ülésnek, viszki, kóla, akarom mondani, kis kávé, kis kakaó gyereknek, attól függ, hogy mit. Illetőleg ami még előnyös, hogy szerintem középen el van tüntetve maga a kardáne közép, sosem tudtam kimondani ezt a szót. Így aki középen ül, az is szétterület, mint a nagy Alföld. Plusz, ahogy említettem is, nyilván tudtok benne romantikázni, hátsó üléssor előredőlt, és nézhetitek szépen a csillagos eget. Augusztusban mindig jönnek a perszeidák, úgyhogy itt az idő. Plusz ugye a belső tér, ami még fontos, ugye egy Pioneer fejegység van benne, Bluetoothos fejegység, multikormány, amit meg nem értünk, hogy a Fordnak miért kellett kitalálni a tempomat mellé egy olyan sebességfüggő tempomatot, hogy beállítod mondjuk 90-re, és akkor mész 90-re, és plusz még vissza is lassítja a kocsit. Ennek sok értelme nincs, mert a táblát te úgyis látod. Innentől kezdve ez szerintem értelmét veszíti. Hátul a toldaton található parkolóradar, hogyha arról van szó, és nem 4 zónás, csak sajnos 2 zónás digit klíma van benne, de szerintem ez is belefér egy hosszú úton, hiszen tényleg aludni lehetne hátul hosszába keresztbe. A tulaj körülbelül ugyanakkora, mint én, ez a 182-183 centi. Brávóba, aki mögöttem ül, az már nem fér el így. Tehát, hogy szó szerint, ha összezárt lábbal, vagy nyitott lábbal, de kényelmesen el lehet férni. Fontos, hogy a belső Alcantara, úgyhogy, és tényleg 260 000 km után hibátlan a belső. Az első 2 anyós ülés az memóriás, 4 darab memóriával rendelkezik. Nyilván attól függően, hogy ki ül bele. Hogyha például beülsz párod után a kocsiba, nem kell egyenesen beülnöd, sor. Tudod, egy kicsit megmutatta. Tudjátok arról annyit, hogy én a Lacival vagy bárkivel szemben én nem tudok annyi mindent a Fordról. Egy nagy álmom van, ST Line 2016 és 8 között, ennyi. Meg esetleg se narancsága legyen, meg stb., de az egy más tészta, az másik évjárat, viszont előre vannak húzva az ülések, hogyha arról van szó, még esetlegesen, szerintem jobb, mint egy S-osztály, nem Laci? Bőven. Figyelj már, sofőrös, légy szíves, úgyhogy akkor vezess már. Igen? Mehet? Jó. Hát én pesgözök hátul, ezt úgy el vagyok. Tehát amikor azt mondjuk, hogy minőséget gyártottak, vagy próbáltak odafigyelni a felhasználó igényekre, hogy a családi legyen, a sportautó legyen, nem pedig hozzák be a kínai autókat, meg stb. És itt nem a GDM meg ilyesmikre, hanem kimondhatatlan nevekre, és nem tudjuk, hogy honnan szerzünk hozzá alkatrészt, de olcsó is megvesszük, de nem? De jó beszélsz. Tehát olcsó megvesszük, leasingeljük, stb. Megyünk, de szart se tudunk róla. Tehát ezek az extrák nincs, beleülsz, van egy fokozatkapcsoló pedálod, mert elektromos nyilván, és nem gáznak hívott, hanem fokozatkapcsolónak, legalábbis a Teslások szerint úgy hívják. Attól függ, hogy milyen nehéz a láb. Hát ez az, és akkor állj meg, múltkor számoltam, hogy egy elektromos autóval, ezek el fogok aludni, hogyha így haladok. Múltkor számoltam, hogy elektromos autóval lemész 500 km. Ennek is, az enyémnek 60, ennek 70 literes a tankja, 1100 km-t el tudsz menni, nyilván lábtól függően, de szerintem egy 130-as tempóval, autópályán, főúton 90-es tempóval simán el tudsz. Tehát egy lábbal tényleg lemész a horvát tengerre, hogyha arról van szó, meg hogyha arról van szó, még vissza is tudsz jönni, mert szerintem az 6-700 km környéke. Körülbelül.
Aztán majd a néző, aki menőbb úgyis rá fog googlizni, hogy milyen messze van a legközelebbi tengerpart, de azt rájuk bízom. Én földrajzból kettes voltam, úgyhogy én is itt Balaton a őket. legközelebbi tengerpart a magyar tenger, de amúgy, hogyha a Horvát Adriát nézzük, akkor az olyan körülbelül 600-700 kilométer. Azért mondom, és akkor meg tudod járni másfél tankkal oda-vissza. És még marad is, hát jobb ennél. Nem kell itt repjegyet venni. Szóval. Ami még, szerintem még luxibbá teszi a történetet, az a roló. Ugye emiatt nincs ugye B-oszloptól hátrafele lesötétítve, mert ugye tudtok, vagy pontosabban igen, tud a tulajdonos, vagy aki éppen hátul ül, használni rolót, és tényleg nem kell bemennetek a Lidl-be, mint egyeseknek, venni 14 000 forintért kettőt, hogy azt, és ez nem szponzort nekem, ez csak egy történet, hogy vegyen kettőt, hogy esetlegesen a gyermeke kének a szemében ne süssön a nap, mert ugye nekem nincs lesötétítve B-oszloptól hátra. De itt meg fogod, benne van az ajtóba, tehát szabályosan a kocsival együtt veszed, jó pár millióért, de nézd meg, tehát hogy ennél használatosabb, és ugye ez a hátsó kettőn van, az első kettőn nincs, de cserébe a panorámatetőt meg le tudod sötétíteni. Tehát az is motorikusan, kibe sötétíthető, mert sajnos nem nyitható a panorámatető. Apropó, kaszkóbiztosítás panorámatetőre? Full custom. Full kaszkód van? Jó van. Akkor jön a jégeső. Mindennek. De ne jöjjön. Ugye mások meg mit csinálnak? A jó kis Twingo tetőt mindenbe belevágják, mert Twingo tető mindenhez passzol. Na, Laci, mivel te ott állsz, úgyhogy én kiszállok a túloldalról. És tudjátok mi a jó? Még hogyha hosszú út után el is fekszel, jaj, várjatok, szóval gyakorolnom kell még egy picit, úgy, akkor is csak szó szerint kihuppansz. Úgyhogy ha valaki derékfájdalmakkal küzd, vagy bármi egyéb, nem csak hogy sportos, nem csak hogy családi, nem csak hogy egyterű, de még szerintem akinek gerinc bántalma van, még az is kényelmesen kiszáll belőle. Plusz, ha átmész, Laci, a vezető oldali, vagy az anyós felől, akkor mutasd már meg kérlek azt az Excel-t, ami nekem bejön, a kilépő, meg kilépő fény, várjatok, azt nem meséltem. Hát nyilván a kilépő fény is dukál egy ilyen autóhoz. Egy hazakísérőfény, mi a hivatalos hazakísérőfény? A kilépőfény meg az ajtóra van. Szóval, jöttünk a jobb egybe, bár ide csak anyós ülhet, és már itt befejeztem az anyós poénokat. Nyilván, amit most vettem észre, az jó kis Carbon Fiber, itt is Carbon Fiber, karbon mintás, ez még mindig jó pofa, mert ugye ez egy 2007-es, már abba is bele van hajítva, de szerintem ez itt Alcantara mellé sokkal jobban üt, mint hogy van egy alapfelszereltséget, és itt a műszerfal teljes egészében ki van karbon mintázva. Ami még bejött nekem, az a kézifék. A szó szerint, hogyha felszállnál egy Boeing 747-essel, fogod, felhúzod, és mint egy gázkar, és ugye a kioldásnál is, csak hogy érezd a feelinget, hát ez eszméletlen, tehát ez milyen jó lehet annak, aki mondjuk repülőgép pilóta, hogy itt is tudja gyakorolni. Plusz ugye, ami még fontos, hűtés, ugye? Hűtés, és ugye, amit említettem, ugye a futóműnek a keménysége pedig itt állítható. 6-os váltó, kulcs nélküli indítás, tehát szó szerint, mint a búcsúban van itt minden. A fogyasztása 1,7 tonna, meg nagykaszni val szemben ilyen 6,5-lel el lehet menni, lábtól függően, 6-5, fogalmazzunk így. Közben is tírolom, hogy ott egy XF Jaguar. Na szóval. Tényleg, tehát, hogy én azt hittem, hogy nagyjából nem lehet kombikat hogy mondjam, kombikat lenyomni, de rájöttem, hogy ez a családi egyterű hozza azt a tipikus amerikai életérzést, meg a másik, ami még nekem hiányzik mindig, és a régi autókban egyre jobban jövök rá, hogy 2010-11 környékén a 12 voltos
szivargyújtó hátul. Tehát eszméletlen, hogy nem kell mindenen keresztül. És itt is, tehát, hogy tényleg, ha cigizni akarsz, tudsz, kivehető hamután, plusz ugyanígy előtt 12 volt, tehát ha akarod, és mondjuk 2 gyereked van, és hisztizik, hogy egyiknek még nincs fújva a másik, vagy az egyik hamarabb kapja meg, mint a másik, fogod egyiket, hátradobod, másikat előre, és föl van fújva, tehát nincs ezzel gond. Tehát eszméletlen ez az egész. Még én is csak nézem, hogy mi van. Félre sötétedő első tükör. Ugye beleépítve első szenzor, úgyhogy én nem cserélnék benne szélvédőt, ő ugye első szélvédő, fűthető, hátsó szélvédő, szóval mint az én esetemben, ha elbaszódik a klíma, akkor is kényelmesen a párát le tudod húzni. És nem kell 300 000 forint költened arra, hogy abba a szarba kicseréld a klímát, mert hát ahhoz ki kell szedni ugye az egész izét, mi ez? Műszerfalat, csak eszembe jut. Kijelző, ugye kijelző, színes kijelző, ahogy már beülsz, tényleg fogad azt, hogy mibe ülsz, hogy ülsz, az óracsoport, tehát egy rossz szavam nem lehet. Viszont itt most ugye, mivel elsőként ülök és elsőként találkozok ilyen autóval, vannak itt egyéb easter egg-ek, például ha kedves párod sminkelni akar, akkor a jobb egybe is van plusz tükör, ez még hagyján, de van plusz lámpád, és mi lenne, hogyha még ledesítve is lenne? Akkor még lehet, hogy lenne fénye, nem? Kapcsoljuk le. Plusz, ugye napszemüvegtartó, ha ezt a gombot megnyomod, viszont ha ez nem elég, és esetlegesen meg akarod nézni, hogy éppen mit csinálnak a kicsik hátul, akkor Laci, integes a tükörbe, mindenki lásson. Úgyhogy itt is meg tudod, tehát le tudod hajtani, meg tudod nézni, hogy áll a napszemüvegedet, meg tudod nézni a kicsiket hátul, vagy éppen, hogyha bárkit cipelsz hátul, hogy éle még, vagy hogyha visszed a határa a többieket. Ja, várjál, ezt nem kéne. Úgyhogy teljes egészében, és itt most még kérdeztem a tulajt, hogy bármi extra még van benne, amiről nem tudok, mert nyilván állítható elektromos tükrök, 4 darab elektromos ugye ablakkal rendelkezik, plusz ami még esetlegesen extra lehet, az ugye van még elő is plusz egy zseb, nyilván legjobb tudomásom szerint általában gépkönyvet meg ilyesmit szoktak tartani, de ha nem kell, akkor elő tudunk túrni a kesztyűtartóba. Rengeteg hely van a középkonzolban is, ugye egy, meg hát ez rohadt jó, ez még mindig rohadt jó. Tehát egyszer fölnyitjátok a könyöktámaszt, illetőleg ugye van még oda is egy fél literes üdítő befér. Egy negatívum is végre valamit, amit tudok fölhozni, nem hűthető a középső konzol, ugye? Az enyémben igen. És ez egy alapfelszereltség. Jó, na viccet félretéve. Tényleg 260 000 kilométer van benne. Mióta május óta van nálad? És azóta 7000-et mentél vele? 253, akkor 4000-et mentél. Tehát azért május óta 4-5 ezer kilométert ugye, hallottátok, elment a tulaj vele hibátlanul, és baszki beleülsz, és tényleg, mint hogyha most gurult volna ki a szalomból. Még szerintem, hogyha most beleülsz bármilyen új autóba, 100 000-nél megadja magát, 70 000-nél motorgenerál, 80 000-nél kuplunggenerál, szóval mindig találni fogsz benne valami olyan hibát, ami hogy mondjam, költséges. Itt meg ezt megveszed, kicseréled rajta a kötelezőket, és kvázi megy. Tehát tényleg 2.2 dízel, akkumulátort ne akarjatok cserélni, az akkumulátor plusz munkadíj, mert nyilván be van rakva kvázi az utastérbe. Kvázi az utastérbe az akkumulátor plusz tölteni, és hát jó, hogy a Teslának berakták hátra, de itt sajnos ezt elő kell tölteni, azon belül is be kell bújnod a motortérbe. Nem tudok rá negatívumokat mondani, de még egy dolog, tehát 2 negatívum. Az egyik ugye, amit mondtam bent, a másik az, hogy hát sajnos estérányt ezek kamubeömlök. Kamu is, fogok egy fúrót, fölmelegítem is. Ha annyira akarom, kiugatom. Vagy kiszedem, de akkor meg minden belemegy. De ennek nincs kijövő, nincs. Hát akkor még azt leveszem akkor a dob ívet belülről, és akkor mindjárt lesz egy hűthető fékem, hogyha arról van szó. Szóval ugye az embléma,
az fekete alapon piros, mivel ugye esténlányról beszélgetünk, illetve külön nekem tetszik alul ez a gyári toldat, hogy tényleg nagy hűtőrácsa van, kapja az érzést, tudsz vele haladni, ugye hatos váltó van benne, úgyhogy lehet neki pakolni, illetőleg, hogyha véletlenül fölmész kulcsiringre, és szeretnél vele, akkor földobod ugye a szemiszlikkeket, berakod sportba, azt hagy szóljon, lehet menni. Tehát tényleg ez tipikusan az az autó, ami hétköznap luxus, hétköznap használós, hétvégén meg apa csapatós autója. Hát amit kihagytunk a belső térből, és most be lett indítva, ugye kulcs nélkül indítás, egyszer megnyomod, gyújtás, vársz egy kicsit, még minden kialszik, kuplunk be, és utána megnyomod még egyszer. És hát baszki, óra mű pontosan, tehát hogy mint a svájci óra, nem? Illetőleg amit még itt megtapasztaltunk, még a tulaj túráztatta egy picit, de nem tudom mennyire fogjátok hallani, de 2000-nél már fütyülünk. És ez eszméletlen, tehát nincs benne lefújószelep, nincs benne semmi, ez full gyári, és fütyül, tehát éjszaka a Vácin, megkupolsz mindenkit. Tehát csak beállsz a piroshoz, 2 túráztatás, 2000-nél, azt hiszi, hogy valami bitang nagy turbó van a motoron, vagy turbó van a motoron, vagy motor van a turbón, nem mindegy. De esetben szerintem turbón van egy motor. Ilyen hangja van. Eszméletlen. Most várunk egy picit. Ugye azért fontos, túráztatjátok, akkor mindig hűtsétek vissza a turbót. Ha csak nem akarsz nagyobb turbót, már akkor nyugodtan tökre baszhatod a gyárit. Tényleg nem tudok semmi úgymond negatívot erről sem elmondani. Még mindig húz a szívem a Columbia felett, de egy dolog miatt húznám le ezt a listámról, hogyha kocsit veszek, mégpedig az, hogy nem fér be a garázsba. Tehát vagy kocsit veszek, vagy garázt veszek. A kettő sajnos nem olyan mély a zsebem, hogy kettő együtt járjon, vagy pedig ha van valakinek, aki tud, esetleg egy 2 garázsos beállója van, és kölcsönadnám mondjuk az egyik oldalt, szívesen várom, de 10 forintnál többet nem vagyok hajlandó fizetni. Úgyhogy tényleg óramű pontosan jár, és idáig hallom, hogy semmi, sehol semmi. Esetlegesen én azt mondanám, hogy egy nagyobb fék elférne rá. Neked. Jó, igen. Jó, ez is igaz. Most a kiköszönésünk rendhagyó lesz, mert nem a helyszínen, mert már nem bírtuk tovább így délmagasságába a dögmeleget. Köszönjük innen is a felajánlást, illetve köszönjük, hogy forgathattunk videót erről a kocsiról, erről a Fordról. Szerintem amúgy én megint csak azt tudom mondani, mint az előzőben is, hogy ez viszont nem kombi. Így van. De viszont felszereltségbe, illetve az, hogy kilométer ellenére ennyire patent a kocsi, és pont itt megy előttünk, ennyire patent, én szerintem még kedvet is kaptam úgy hozzá, hogy inkább ezt ilyen játszós autónak el tudnám képzelni, meg akár melós autónak is jó lenne. Simán, bármikor. Simán. Szóval esküszök én is arra, hogy nem biztos, hogy kombit kell itt venni. Lehet, hogy egy családi egyszerű nem lenne hülyeség, de majd kiderül. De viszont tett hozzá azt is, hogy ebbe ugye az eredeti Ford motor van, tehát Duratec, ahogy én mondom Durotec motor van, és óramű, tehát ugye ezeket a tranzitokba is ezt pakolják, és 600 000-et elmegy. Azt hiszem még 2-2 láncos. Igen, 2-2 láncos. Amíg nem csörög, nem csatog a lánc, hanem a kipufogó, addig jók vagyunk. Pontosan. Hát amit mesélt, 80-as cső hátra, azt hagy szólja. Pop and bang? Azaz, Pop and Banks. Azt hagy szólja. Nyomásos. Illetőleg a javaslat, iratkozzatok fel, nyomjatok csengő lájkot TikTokon és Youtube-on is. Szóval én nem mondó vagyok, hogy nem csak az, hogy vegye mindenki ilyen autót, vagy ilyen motorra, láncosat, viszont egy jó tanács, mindenki iratkozzon fel YouTube-ra, TikTokra, megtaláltok. Illetve ha bárkinek bármiféle ilyen építés, vagy bármiféle, én fogalmazunk, hogy egyedi autó bújik a garázsba, keressen meg, aztán... Várjuk a
felajánlásokat, minél több videótartalom legyen belőle. Így van, mert még mindig van a tarsunkban, itt csak a szervezkedések kicsit máshogy mennek, meg az időnk ahogy adja, nyilván próbálunk contentet hozni nektek, és örülünk annak tényleg, hogy azért ennyien néztek minket, és köszönjük szépen előre is így a bizalmat, úgyhogy köszönjük szépen, hogy ennyien néztek, hogy a benzingőz legyen veletek. Így van, meg a dízelgőz, meg minden is. Így van. Na, itt kilépünk. Hi everybody! Cső.